Sziasztok, Ervin vagyok, és hát harmadik kísérlet után, de végre eljutottam oda, hogy akkor indítsuk el ezt a vlogot. A múlt hét folyamán Szlovákiában voltam otthon, és amikor visszaértem Budapestre, igazából akkor tudatosult bennem így hosszabb idő után, hogy már pedig mi 2 héten belül költözni fogunk Budapestről Madridba. Mivel mindenképpen volt egy olyan tervem, hogy én ezt videóra szeretném venni, és meg szeretném ezeket a pillanatokat örökíteni, így úgy gondoltam, hogy talán ez lesz a megfelelőbb alkalom. Mindig próbáltam megtalálni a legmegfelelőbb alkalmat, de igazából rá kellett, hogy üljek, ilyen nincs. Most felébredtem, és úgy voltam vele, hogy akkor indítsuk el, és akkor kezdjük el. De leginkább egyébként ez az érzés azért volt bennem, mert amikor én Budapestre költöztem, én már akkor szerettem volna hasonló jellegű vlogokat csinálni, hogy milyen beilleszkedni, milyen munkát találni, milyen az iskola. Mivel ez akkor nem történt meg, én úgy döntöttem, hogy akkor ezt most szeretném pótolni, és akkor ezt az élményt fogom, vagy ezeket a tapasztalatokat fogom veletek megosztani. 2 hét választ minket el attól, hogy átadjuk ennek a lakásnak a kulcsát a tulajdonosnak. Így már az elmúlt igazából 3 napban elkezdtünk pakolásni, szereztünk dobozokat, és elkezdtük rendszerezni a dolgokat. Ahogy látjátok, itt már azért néz így ki a mögöttem lévő háttér is kicsit üresnek és rendszertelennek, mert már átvittünk egy jó pár dolgot, ezt a fiókot itt kiürítettük, a fogastartót is igazából már leürítettük, kiválogattuk az ingeket, dobozoltuk, vagy a bőrönbe tettük, illetve már innen is vittünk át ruhákat. Úgyhogy egész jól állunk, elkezdtük ezeket rendszerezni, mit szeretnénk odaadni valakinek, illetve mit szeretnénk mi megtartani, vagy vannak olyan dolgok, egyébként bútorok, amelyeket el szeretnénk adni. Szóval most leginkább erre fókuszálunk, illetve arra, hogy lássuk, hogy mennyi dolog fér a bőröndünkbe. Most 8-án fogunk felutazni egyébként Madridban papírokat elintézni, ekkor lesz nálunk egy bőrönd, egy carry-on, amit ugye felvihetünk magunkkal a gépre, illetve egy hátizsák, szóval most elsősorban ennyi dolgot viszünk magunkkal, ezt megpróbáljuk most rendszerezni, hogy ez már addigra kész legyen. Illetve a második alkalommal, amikor már úgymond hivatalosan vagy véglegesen megyünk fel, akkor szintén lesz nálunk egy hátizsák, illetve egy nagy bőrönd, szóval a terv az, hogy elsősorban ezekkel fogunk indítani, a többi dolgot pedig igazából dobozolni fogjuk. Amikor már be vannak majd itt dobozolva a dolgok, akkor az lesz a terv, hogy csomagszállítóval, vagy dobozszállítóval, vagy nem tudom, eljuttatjuk Madridba ezeket a dolgokat. Úgyhogy igazából az elmúlt pár nap az ezzel telt, a pakolászással, rendszerezéssel, illetve természetesen az én részemről munkakereséssel, illetve nyelvtanulással. Amikor véglegesen kiderült az, hogy Madridba fogunk költözni, akkor én újra visszaálltam a spanyol nyelv tanulásra, és igazából most minden egyes nap körülbelül, próbálok minimum 1 órát gyakorolni, természetesen, hogyha többet, akkor többet, ez csak az előnyömre válik. Illetve állást keresek, ami igazából abból telik, hogy nézegetem a munkákat, és ha valamik megtetszik, akkor egy motivációs levelet kell hozzá természetesen írni. Általában ezek veszik el a legtöbb időt, mivel egyszerűbb jelentkezgetni munkákra, de amikor konkrétan egy motivációs levelet kell megírnom angolul, akkor az nyilván egy kicsit több időt vesz igénybe, hogy konkrétan a cégnek a profiljára szabd ezt a motivációs levelet, úgyhogy igazából erre megy el a legtöbb idő. Én most megyek, elmosogatok a konyhában, van ott egy pár cucc, kicsit összepakolok itt ebben a szobában, amit kell, úgyhogy akkor el is kezdjük ezt a napot, és akkor a későbbiekben pedig majd jelentkezem. Na igazából időközben gyorsan átöltöztem és lementem a kínaiba. Az van itt hozzánk legközelebb, és minden megtalálható igazából, úgy mint az összes többi kínaiba. Most éppen bőrönd mérleget mentem venni, és találtam is igazából, 2 darab volt, szóval szerencsém volt. 2000 forint, 1890 forint volt ez a bőröndmérleg, ami most igazából elengedhetetlen számunkra, mert pontosan le kell mérni a bőröndöket, és igazából nem szeretném azt, hogy mondjuk plusz 5 kg legyen, vagy mínusz 5 kg legyen, úgyhogy pont megpróbálom bemérni ezt a 23 kilót, azt hiszem annyi a határ, vagy 24-25, na mindegy, lényegtelen, de hogy ezzel pontosan akkor be tudjuk majd határozni. Úgyhogy ezt most megszereztem, és most gyorsan megyek, csinálok valami kaját, utána kajázunk, és akkor folytatjuk a rendszerezést. Itt mondjuk egy kicsikét elaludtam itt a délután folyamán.
Ja, nem aludtam olyan sokáig, igazából körülbelül egy teljes óra sem volt. De ja, bőven van még ma mit csinálnom, úgyhogy gyorsan feltöltöm az egyik Facebook csoportba a bútorokról a képeket árakkal, amiket el szeretnénk adni, és utána szerintem lehet, hogy csinálok egy kávét, és leülök duolingózni szerintem azon, hogy túl legyek. És ja, holnap igazából péntek, szombat reggel pedig már indulunk Milánóba, úgyhogy át fogunk majd szállni. De erről majd egy kicsit később még mesélek. Kicsit duolingoztam, segített nekem Ángel. Ja, tartottam az 1 órát lényegében, és most pedig megmértük a podgyászainkat, azt. Igazából 20 kg alatt vagyunk, tehát ilyen 20 körüli, jó 23-ig, azt hiszem. Úgyhogy ezt most megcsináltuk, Duolingo, és most pedig kimegyünk egy kicsit sétálni, mert nem nagyon sokat voltunk ma még kint. Igazából csak annyinak, hogy lementem a boltba, és utána pedig segít nekem befejezni még a motivációs levelet, mert van egy pár kérdésem, amivel nem nagyon jutottam, úgyhogy most egy ilyen rövid bejelentkezés volt, aztán majd lehet, hogy este egy kicsit többet beszélek, vagy pedig holnap reggel, nem tudom, majd összefoglalom, ami ma történt. Ugye? Ezeket is fel kell töltenem csoportba. Jó, hát egy kicsit meg fogom őket tisztítani, de rengeteg ilyen kaspó van itt, ugye növényeknek, illetve kiválogattuk a jó állapotban lévő sapkákat, sálakat, kesztyüket, amelyek nem lyukasak, nincsen semmi bajuk, és azokat szeretném majd feltölteni még egy Facebook csoportba. Szóval most már az utolsó bőrönnél vagyok, mint kiderült, amúgy nem 23, hanem 20 kilósat vettünk. De hullik darabokra, most éppen ez maradt a kezembe a cipzárnak az egyik darabja, illetve ezt akartam mutatni, hogy ez is itt el van törve és már jön ki a helyéről, szóval így igazából bármelyik pillanatban kieshet. Ez is kiesett belőle, de azért visszük ezt magunkkal, mert ezt viszont ott fogjuk hagyni, és amikor már megérkezünk, ezt értelemszerűen ki fogjuk dobni, szóval ezt nem fogjuk úgy használni, hogy majd utána. Maximum ugye, ahogy azt mondtam, ez 20 kg lehet, úgyhogy most megnézzük, hogy ez kb. Mennyi lesz. How much was that? It was like 18 something, but try to put it again. Amikor megyek a reptére, akkor nem ezzel fogom húzni, hanem ezzel. Tehát nem fogom ezt nagyon használni, meg itt van az oldalán is egy fogó, ami... Actually, yeah, it's better to measure it like this, because it didn't break, remember? Yeah. 1820. Szóval, ja, 18.2, tehát még most mehetne bele 1,8 kg, lehet, hogy még egy nem tudom, egy pulcsit, vagy valamit még bele fogok tenni, vagy ilyen nagyon apróságokat. Van még egy ilyen kicsi carry-on, nem tudom, how is in Hungarian the carry? Ezeket most le fogom mérni, ugyanúgy megmérem majd ezt, hogy hány kilós, és akkor szerintem, hogyha ez is eléri a 10-et, akkor így ez a 2 már megvan. Egyébként visszagondolni arra, hogy mennyi minden történt ebbe a házba, hogy mennyi parti volt itt, mennyit főztünk, igazából nagyon szeretünk mind a ketten főzni, és ezért nyilván nagy szobák vannak itt, és megpróbáltuk minden pillanatát kihasználni annak, hogy itt vagyunk. Az előző lakás, ahol voltunk, az egy kis garzon lakás volt, stúdió lakás volt, és egyedül tök jó volt, de amikor összeköltöztünk, akkor ott költöztünk össze először ketten, és hát kicsinek bizonyult azért eléggé kettőnknek. És nem is egyébként a méretével volt a baj, hanem leginkább azzal, hogy földszinti lakás volt, és alig jött be fény. Na, az viszont egyébként hát nem volt valami kellemes, főleg, hogy Ángel otthonról dolgozott, és neki ez sokkal rosszabbul jött ki. Én viszont jártam be munkából, így én általában mindig délutánra értem haza, téli időszakban ilyenkor már eleve sötét volt, tehát hogy én ebből nagyon sokat nem érzékeltem, viszont ő annál inkább. És amikor átköltöztünk ebbe a lakásba, akkor viszont tényleg, hogy ezért mondtam, hogy eddig is megpróbáltuk kihasználni az összes lehetőséget itt, és egy hatalmas nagy váltás volt az előző lakás után. De így folyamatosan pörög az agyam, hogy mennyi minden történt itt, mennyi ismerősünk, mennyi barátunk volt itt, mennyi születésnapot ünnepeltünk itt. És most így fura összepakolni ezután, de szerintem normális, ilyen mix feelings nyilván, de csak pozitív vagyok ezzel kapcsolatban, tehát hogy én örömmel csomagolok, örömmel költözök, örömmel tanulom a nyelvet, úgyhogy teljesen pozitívan állok ez az egészet, nyilván negatívan nem is lehetne, de ja, nagyon-nagyon kíváncsi vagyok és egyre izgatottabb.
Na oké, nem azt mondom, hogy rend van ebbe a szobába, de azért egész jól összepakoltuk ezeket a dolgokat. Ezek nyilván a szemetek, stb. Ezt a táskát arra gyűjtjük, hogy odaadni valakinek, tök jó állapotban vannak benne cuccok, ruhák azok a másik szobában vannak, ezek a dobozok pedig, amit még majd át kell tennünk egy másik dobozon, mert nem megfelelőek a méretek, hogy ezt majd el tudják nekünk szállítani Madridba. Úgyhogy egyelőre most csak itt hagytuk ezeket a dolgokat, illetve ott van még doboz, amit majd viszünk magunkkal. Ez jön velünk majd a podgyászokkal. És így egyelőre már ez a szoba egész jól áll. Mármint ugye amilyen rendetlenség volt itt napközben, ahhoz képest már egész jó. Ugye nem csak ebből a szobából pakoltuk a dolgokat, hanem igazából a fürdőszobából is, a hálószobából is, illetve itt a közlekedőtérben, itt a folyosóról is. Konyhából még egyelőre nem, innen csak egy pár dolgot fogunk szerintem magunkkal vinni. Elég nehezek a dolgok, és ugye, mint kiderült, kilóra szállítják ezeket a dobozokat, illetve méretre. Úgyhogy nagyon sok mindent szerintem innen nem fogunk magunkkal vinni. Nyilván a gépeket, turmix gépet, vagy a vízforralót, vagy valami hasonlókat szerintem azt magunkkal fogjuk vinni. Még egyedül hát elég nagy dilemma a tévé, hogy mi legyen vele. Ugye azért ez nem egy-kettő perc megoldani ezt, hogy be legyen csomagolva, el legyen szállítva minden. Úgyhogy ez még egy ilyen dilemma, hogy egyelőre hogy legyen a tévé. Egyébként itt van, azért nem egy kis tévéről van szó, nem is azt mondom, hogy a legnagyobb tévé, de ja. De most le fogunk ülni és lakásokat fogunk keresni. Bacsizunk valamit, mondjuk már elég késő, úgyhogy valami szerintem csak gyorsat, lehet, hogy egy-két szendvicset megeszünk, aztán szerintem ennyi volt a mai nap. Most visszagondolva, nagyon sok mindent máshogy csináltam volna a vlogba, de nyilván gyakorolni kell lesz még, hogy pontosan hogy legyen. Nem annyira vagyok ebben még jártas, és így egy csomó alkalommal érzékeltem azt, hogy oké, ezt most fel kellett volna mennem, vagy nem tudom, ebből lehet, hogy kevesebbet kellett volna. Amit szerintem gyakrabban kell bekapcsolni a kamerát rövidebb időkre, de ezt majd szerintem úgyis menet közben fogom látni, hogy majd hogy fogom csinálni. Ja, úgyhogy én ezt a mai napot egyelőre most le is zárnám. Igazából ezután már nem nagyon sok minden fog történni, úgyhogy lehet, hogy még egy-két vágóképet majd beteszek, vagy egy-két felvételt még beteszek a videóba, de körülbelül ennyi lett volna ez a nap. Ja, és holnap reggel folytatás következik, úgyhogy jó éjszakát, mármint nekem jó éjszakát, meg nektek is, hogyha este van, de ja, holnap találkozunk, úgyhogy addig is sziasztok!